Az enyhe télnek köszönhetően gondolom már jó néhányan túl vannak az új év első horgászatain, sőt bizonyára többen szép pontyokat is fogtak már ebben az évben. De valószínűleg pont ugyanennyien vannak, akiknek még nem lett halas a kezük, vagy azért mert nem fogtak, vagy pedig még nem is horgáztak. Nos, ez a film elsősorban nekik készült, és olyan hidegvízi pontyos praktikákat szeretnék megosztani, amelyek segítségével már az első tavaszi próbálkozások is sikeresek lehetnek. A szokott módon lépésről lépésre haladva mindent részletesen bemutatok, de előtte bedobok, mert így még halat is foghatok. Egy végszerelék már a vízben van, várja a kapást. És ez remek alkalom arra, hogy néhány érdekes gondolatot osszak meg itt a film elején veletek. Azok, akik nincsenek benne napi szinten a horgászatban, azok csak kapkodják a fejüket, hogy mennyi újdonság jelenik meg nap mint nap, illetve milyen dinamikus ütemben fejlődik, akár mondjuk a ponthorgászat minden ága. Nem véletlen szorongatom a kezemben ezt a felszerelést, hiszen ezt szeretném bemutatni elsőként, mert maga a metódszinte ponthorgászat, nyugodtan mondhatom, hogy Magyarországon a top 1, a legnépszerűbb horgászmódszer, de nem csak Magyarországon, hanem Európa számos országában is, hiszen rendkívül gyorsan, hatékonyan lehet az év minden időszakában pontyokat fogni ennek a technikának a segítségével. A módszer gyakorlásához szükségünk van egy megfelelő hosszúságú és kellően rugalmas, erős féderbotra, amellyel némi túlzással bármekkora pontyokat meg tudunk fogni. Szükségünk van egy olyan orsóra, amely tökéletesen passzol ehhez a bothoz. Fontos, hogy a fékrendszer az kifogástalan legyen, az se baj, ha gyorsfékes, és ezt nagyon precízen lehessen állítani. Megfelelő erősségű monofil főzsinórra, monofil vagy fonott dobelőkére, és végül, de nem utolsó sorban, egy komplett metódféder végszerelékre. Ha ezek rendelkezésre állnak, tulajdonképpen már kezdhetjük is a horgászatot, de ahhoz, hogy a kívánt eredményt tudjuk minden időszakban elérni, és akár mondjuk hidegvízű körülmények közepette is a maximumot hozzuk ki ebből a módszerből, azért még jó néhány dologra szükség van. De haladjunk lépésről lépésre! Ezzel a tónak egy másik részére dobok, mondjuk egy kicsit balra, meg nem dobok ki a széléig,
aztán meglátom, hogy ez mit ad. Most, hogy végre bekerült mindkét végszerelék a helyére, folytatnám is a sort azokkal a szükséges kellékekkel, amelyek nélkül nehezen művelhető a metódozás. Jól látszik, hogy szükségünk van egy stabil bottartóra, amelyre ráhelyezve biztosak lehetünk abban, hogy a legagresszívebb kapás esetén sem kell attól félni, hogy kirántja belőle a botunkat és a vízben landol. Ha a vízmélység lehetővé teszi, és nem túl mély, akkor előszeretettel rögzítem a bottartót, így a vízben, maga belőtt leszúrva, miközben szépen görbíti a hal a botomat, mert így a lehető legstabilabban tudom egyébként a botoknak a tartását biztosítani, és a spicceket is olyan szögbe tudom beállítani, hogy a lehető legjobban lássam, ahogy azt meggörbíti a hal. Szépen lassan húzta el. Nehéz megsatszolni, hogy mekkora lehet a hal, mert nyilván ebben a párfokos vízben azért még nem túl erős a hal. Azt tudom megmondani, hogy ez point lesz, vagy tokhal lesz. Itt van már a nádos előtt. Jönni. Tokhal. Hideg vízben különösen aktív. Gyakran beelőzi a pontyokat. Ne menj a nádasba, kérlek. Ez az. Szakáll nélküli horog milyen jól beült a kemény porcos szája szélébe, tökéletesen megtartva a halat. Minden egyes itt kifogott halat orogszorítás után seb fertőtlenítővel kell lekezelni. Az első hal egy szép tok, kezdésnek tökéletes. Egy tökéletes. Két lépcsőben szeretem a kosarat megtölteni, így lehet a maximális tárolókapacitását kihasználni. Elsőként mindig a pelet kerül alulra, majd a gyorsabb oldódású, intenzíven felhőző réteg pedig sapkaként fellőre. Ebbe helyezem bele a csalit. Kicsit belenyomom, és így töltöm meg végül teljesen a kosarat. Az első bottartók mellett természetesen szükség van hátsó nyíltartókra is, amely jelen esetben
a ládámnak a lábához van rögzítve. Most nyilván, ha támasztálunk ilyen ülőkét, akkor ezt is ugyanúgy leszúrhatjuk, mint az első bottartót a vízparton stabilan rögzítve. Szeretem azt, amikor minden így kéz közelben van. Szeretem a kényelmet és a praktikumot. Nem kell felugrándozni, nem kell felkelni, hátra menni az eretanyagért, a csaliért, minden itt van mellettem. Gyors, hatékony horgászatot tesz lehetővé, és ráadásul még ez a Rotary Box nem csak hogy praktikus, hanem kényelmes is, mert megtámasztja a derekamat, szükség szerint ki tudok vele fordulni, abba a szögbe tudom beállítani, ahogy az nekem megfelelő. És ugye ezt nem csak a versenyhorgászok, hanem az igényes hétköznapi horgászok is egyre nagyobb előszeretettel használják, míg azok, akik céltudatosan versenyszerű horgászatra készülnek, azok pedig elsősorban versenyládákról művelik mindezt. Aha, ez elhúzta. Ez igen. Ez már point lesz. Épp azon dilemmáztam, hogy milyen csalit kellene föltenni, vagy egy horogelőkét kellene cserélni, miközben úgy elhúzta, hogy öröm volt látni, hogy karikába görblabot. Ilyen kapást még nyáron is jó látni, nem ugye a hidegvízi időszakban, kora tavasszal vagy tél végén megdobbantja az ember szívét. Szépen pumpál. Aha, már itt van. Ez potyog lesz. Jó, de szép vagy. Az első Monster Point. Benne van. De szép vagy. Egy öreg, rutinos példányról van szó. A szakáll nélkül horog használatának az előnye, hogy minimális sebet ejt. Látszik, hogy szinte még teljesen épp a hal szája, és az én általam ejtett seb is alig látszódik, ott egy pici kis szúrás, amelyet lefertőtlenítve gyorsan begyógyítunk. Így szépen. Hát ezekért a pontyokért jöttem akasztóra. A sziki pontyok messze földön híresek, nyurgatestűek, vaskosak, erősek, hatalmas narancssárga uszonyaik vannak. Csodálatos halak.
felállnom és ezt az állást elhagynom csak akkor kell, hogyha halat szákoltam. Ez kézközelben van a merítő. Kellen nagyméretű fejjel, stabil és erős merítőnyéllel. Ez éppen egyébként egy prototípus, azért nincs rajta felirat. Baromi erős. Bár mi magyarok képesek vagyunk mindent eltörni, ezt már számos alkalommal bebizonyítottuk. De nem is egy, hanem kettő merítővel készültem. Ez egy még nagyobb méretű merítőfej, egy hozzáillő, nyugodtan mutatom, törhetetlen merítőnyéllel. Élnek ebben a tóban kapitális méretű 20 kg feletti pontyok is, ezért is indokolt, illetve megkövetelt a nagyméretű merítő használata. A megszákolása után pedig kötelező ezen a tavon is már a pontybölcső és a pontymatrac használata. Földre a halat letenni szigorúan tilos, egyből a megszákolása után ebbe kell belehelyezni. A halvédelmi szett részét képezi a seb fertőtlenítő, amely a legtöbb tavon már megkövetelt, teljesen jogosan, hiszen ezzel is a halak védelmét szolgáljuk. És ha már ilyen szépen bemutattam mindent, akkor nem maradhat ki a sorból az itt látható két táska. Az egyik az egy merev bottáska, ebbe helyezem a botjaimat, és mellette van egy hagyományos bottok, amelybe pedig a vasakat, merítőnyeleket, kiegészítőket szoktam belerakni. És hát persze a csalikat, apró cikkeket, kiegészítőket is szállítani kell valamiben. A színben a szethez passzol egy hortáska, ebben van minden egyéb kiegészítőm. És itt ágaskodik, szurkálja a hátamat még egy hasznos eszköz. Ez egy távolságjelölő rúd, amely a meghorgáztató távolság pontos kimérésében nyújt nagy segítséget. A két rúd egymástól 5 méter távolságban helyezkedik el. Méter pontossággal ki tudom azt mérni, és az orson található tipzőt beakasztva hajszálpontosan visszajuttatni arra a területre a végszeléket, ahol a kapásokat el tudtam érni. Versenyszerű horgászatnál pedig ez az eszköz azt gondolom, hogy nélkülözhetetlen, hiszen ott némi túlzással centiméter pontossággal szeretné tudni az ember azt, hogy milyen távolságban horgászik, azt pedig valamilyen módon ki kell tudni jelölni, mérni egy ilyen egyszerű, praktikus eszközzel, ez könnyedén elvégezhető. Azt gondolom, hogy ezek az eszközök sokat segítenek abban, hogy még egyszerűbben is hatékonyabban metódozhassunk. Persze ezek egy része elhagyható vagy helyettesíthető, de amikor mondjuk az ember a második törött spiccű botját veszi ki a normál bottáskájából, akkor lehet, hogy elgondolkodik rajta, hogy mégiscsak kellene egy merev bottáska, amelyben biztos, hogy nem fog megsérülni szállítás során a botunk. Illetve vannak olyan eszközök, amelyek viszont nem opcionálisak. Hogyha ilyen jellegű tavon akarunk horgászni, akkor például a halvédelmi eszközök használata kötelező. Tehát ezeket mindenképpen magunkkal kell hozni. Egy dologról nem szabad még megfeledkezni, ezek az eszközök hosszú távon kiszolgálják a horgászokat. Ezeket nem egy évre, ezeket sok-sok évre vásároljuk. A legjobb példák erre a féderbotok. Hát a legelsők azok lassan 25 évvel ezelőtt jelentek meg, amelyek az én nevemmel voltak fémjelezve, agresszív kárp féder néven kerültek forgalomba, és bármilyen hihetetlen, mind a mai napig, minden évben kerül elő olyan vásárlónk, akinek csak a spicce törött el, és azt szeretné pótolni. Míg a bottest hibátlanul teszi a dolgát, és megszámlálhatatlan mennyiségű hal van már benne. Szóval, ha vigyázunk rá, akkor tényleg sok-sok évig bármelyik eszköz, amit bemutattam, hűtásunk lehet. Thank you.
ez már kapott az élettől ez a ponty. Ez a seb fertőtlenítő nem csak a száj, hanem a felületi sérülések kezelésre is alkalmas. Ez egy zöld folyadék, amely segít a regenerálódásba azokon a részeken, ahol a test megsérült. Elképesztően nagy élmény ebben a hideg vízben ilyen csodaszép és erős halakra horgászni. Ezért is imádom akasztót, ezért is imádom a sziki pontyokat. Nagyon praktikus ez a pontymatrac, amely kiegészíti a pontybölcsőt, mert ezzel úgy tudjuk a halat a vízig visszavinni, hogyha meg is ugrik, nem kell attól félni, hogy kicsúszik belőle, és ne adj Isten, megsérül. Miközben a hal visszaengedése, ebből történik kicsúsztatása is nagyon könnyen végrehajtható. Itt megmaradt a csali. Ez igen, hogy görbítette. Mindig akkor jön a kapás, amikor az ember megéhezik, és a szendvicsét majd szója. Nem, mert most már megeszem. Ez egy nagyon különleges példány. Hiányzik a bal szeme. De az érzékszervei így is tökéletesen működtek. Megtalálta a finom csalit. Hosszú, mint a vonatfütty. Igazi nyurgaponty. Na, ez egy igazán ízes falat lett.
szépen bement a sarokba. Ha megvan végre a megfelelő felszerelés, összeállt minden, ami kell, akkor nincs más teendő, mint a megfelelő csalogatanyagokat kiválasztani, amelyek passzolnak az adott időszakhoz, vízhőmérséklethez, és természetesen a kiválasztott víztelet halfaunájának az ízléséhez. Megmondom őszintén, hogy ez a legnehezebb. Óriási a választék a magyar boltok kínálatában. Semmi túlzás nincs abban, azt mondom, hogy több ezer különböző fajta pontyozó etetőanyag és több ezer különböző aroma és csali közül lehet válogatni. No, ember legyen a talpán, aki ki tudja választani ezek közül pont azt, ami mondjuk itt akasztón most tökéletesen működik. Természetesen ebben is próbálunk nektek folyamatosan segítséget nyújtani, és olyan komplett csomagokat adni, amelyekben van etetőanyag, csali és aroma. Minden héten van fogós receptajánlatunk. Ezeket szintén megtaláljátok itt a YouTube csatornánkon, illetve a webáruházunkban. Minden helyzetre és népszerű halfajtára kínálunk általunk kipróbált, sokszor tesztelt és bevált az aktuális időszakra hangolt komplett menüt. Sok ezer darabot adunk el ezekből éves szinten, ez is jelzi, hogy van erre igény, és nagyra értékelitek ezt a munkánkat is. No, de gondolom már kellően felcsigáztalak titeket, és joggal merül fel a kérdés, hogy de hát mivel horgászom most? Mi van ezekben a vödrökben? Melyek azok a csalogatanyagok, amelyekkel hatékonyan lehet most is szép pontyokat fogni? Nem csigázok tovább benneteket, már is megmutatom. Három különböző fajta pelletmixet, illetve etetőanyagot hoztam magammal, amelyeket a kosárba lehet tölteni, de hogyha nagyon le akarom egyszerűsíteni, akkor elég lett volna egyetlen egy doboz ebből a Monster Pellet Boxból, ebből is a fűszeres máj ízesítésben. Nehezen tudok elképzelni ettől hatékonyabb hidegvízi csalogatanyagot az olyan jellegű tavakon, mint például itt is, ahol horgászom, ahol kifejezetten nagy testű pontyokra kell vadászni. Ráadásul ezek már többször megfogott és visszaengedett halak, tehát sok mindent megéltek, megtapasztaltak, tehát akármivel nem lehet őket becsapni, ez 100%-ig biztos, viszont ezeknek annyira magas a fehérje tartalma, illetve ez a máj, ami úgy alapvetően miből készül, tehát most beszélek egy májról, sertésmáj. De van csirkemáj kivonat is, de a mi pelletboxunkhoz, illetve a külön spéci additívként megvásárolható máj kivonatunk, az sertésmáj kivonat. Ez olyan nyomelemeket, ásványanyagokat és fehérjét tartalmaz, amelyet a nagypontyok egyáltalán a legkívánatosabb falatként azonosítják, és hát a végeredményét látjátok. Ezekkel nem lehet hibázni. Hogyha ehhez még egy kevéske pikáns fűszer is párosul, akkor megvan a bomba kombó. Amikor eltávolítja a leendő felhasználó a pelletboxnak a tetejét, akkor a következő kép tárul elé. Több különböző méretű és oldódás idejű, színezett, illetve natúr barna színű peleteket találunk a boxban. És itt van középen egy flakon, amelyben 100 ml folyékony aroma található. Ez az eszenciája, ez a lelke tulajdonképpen ennek az egész pelletmixnek. Ettől lesz igazán fogós és ütős a hidegvízi horgászatok során is. Nincs más teendő, mint ezt felrázni, majd a peletre ráönteni. A doboz tetőt visszapattintva, majd jól összerázni és átforgatni. Amikor a levegő hőmérséklete meghaladja a 15 Celsius fokot, akkor egy olyan 10-15 perc múlva ez a pellet mix már bevetésre kész. Viszont ugye a reggeli időszakok azért még erőteljesen fagyosak, tehát mivel szerettem volna mielőbb megkezdeni a horgászatot, ezért én ezeket a pelleteket, amelyek itt előttem találhatók, már tegnap este bekevertem. Előkészítettem, és itt egy kicsit ránedvesítettem, így kaptam meg a tökéletes és nagyon gyorsan bevethető kész állagot. Hát ez még sokára lesz bevethető. Hogyha valaki tapadósabbra, ragadósabbra szeretné a pelletszemeket, akkor természetesen kevéske víz hozzáadagolásával ezt még masszívabbá lehet tenni. De ez a 100 ml folyadék, amit ráöntöttem, ez pont elegendő ahhoz, hogy felpuhjanak és a későbbiek folyamán kosárba tölthetők legyenek. Ezt most félreteszem, hadd pihenjem.
Ha már képbe került a másik két csalogatóanyag, azért hadd mutassam meg ezeket is. Ez egy másik nagy kedvencem a hidegvízi horgászatok során. Neve is elárulja, fagyos ponty. Ez egy más jellegű csalogatóanyag. Itt főként a piros szemű peletek dominálnak, de az alap itt is halas. Viszont a rákeverendő aromák, ez CSL tuning, míg ez pedig egy édes és gyümölcsös ízesítésű pelet szirup. A bekeverés után egy kellemes, intenzív, gyümölcsös, halas aromát áraszt magából. Nagyon szokták szeretni a pontyok a téli időszakban, de most itt igazából nem hozott látványos átütést, nem adott különösebben halat, de semmi gond. Ezért hozok több különböző fajta csalogatóanyagot, és minden alkalommal a halak választ adnak rá, hogy melyik az, amelyik tetszik, ízlik nekik. És akkor itt van még egy másik, nagyon látványos, intenzív, piros színű és rendkívül csípős etetőanyag, amely a Legend termékcsaládban található, idejév újdonságunk. Chili Lime az etetőanyagnak a neve. Csíp, mint a pokoltüze, de ugyanakkor meg kellemes, intenzív citrus illata van neki, amit a lime aroma biztosít. Egy nagyon különleges kombó, nagyon sokat kísérleteztem és horgáztam vele az elmúlt évben. Ez viszont nem csak hidegvízi körülmények közepette, hanem egész évben stabilan adta a halat, és különösen jól működik, amikor sapkaként a peletszemek leborításához használjuk, szinte a vízbeérés után lerobban, és ezt a rendkívül intenzív, csípős ízt nagyon gyorsan, nagy távolságra juttatja el az áramlatok segítségével, a hordunk közelébe csalogatva a nagy testű pontyokat. Ez igen. Ez konkrét kapás volt. Jó, hát itt nagy testű halak vannak. A kapás intenzitása is jelzi a hal méretét. Van még egy nagyon fontos dolog, amelyről épp időszerű beszélni. A metódféder horgászat azért zseniális, mert némi túlzással egy maréknyi csalogatóanyaggal megfogható életünk nagy pontja is, hiszen nem kell előetetést csinálni, főleg a hidegvízi horgászatok során, nem kell hajszálpontosan mindig egy helyre dobni, bár ez részint igaz csak, mert a napot azt úgy kezdtem, hogy magam elé dobtam, majd szépen lassan haladtam jobbra, egészen a sarokig, és ott találtam meg a halakat. Tehát hiába van meg nekünk a legjobb csalogatanyagunk, hiába használjuk a legjobb csalikat, ha azt nem megfelelő helyen vetjük be. Amikor a víz hőmérséklete még nem haladta meg a 10 Celsius fokot, nagyon lassan mozognak a halak. Ne várjátok azt, hogy majd akár több orosszát várva előbb-utóbb megjelennek a horgotok körül a nagytestű halak. Sokkal gyorsabban célt érünk, sokkal hamarabb tudunk kapást kicsikarni, ha mondjuk 15, maximum 20 percenként újat dobunk, és lepásztázzuk, körbe dobáljuk a magunk előtt található területet. Ez a metódféder horgászatnak a hidegvízi bevált stratégiája. Így lehet a leggyorsabban megtalálni, hogy hol vannak a halak, hol bújtak el a tóban, és hol lehet őket végül kapásra bírni. Én eddig kivétel nélkül minden halamat oda, jobb oldalra, egészen közel a nád tövébe, a sarokba bevetett végszerelékkel tudtam megfogni. Februárban ennyi szép nagy testi pontyot fogni. Tényleg ezen már mosolygok. De nyilván ehhez kell egy ilyen fantasztikus víztület, mint az akasztói extra tó, ahol ilyen gyönyörű szép halak élnek. Az érdem elsősorban a vízkezelői, a tógazdái, hogy ilyen szép halakat nevel. Ebből a nyerő csaliból a nagyobb méretet, a 11 mm-eset választom, de ennek már olyan nagy a felhajtó ereje, hogy még ezt a nagyméretű 8-as horgot a vastag 10-es csalitüskével együtt is megemeli. Mint látható, a hajszálelőke, amelyre a csalitüskét rögzítettem, az fonodzsinór, ezáltal még szabadabb mozgást enged. A viszonylag
vastag 20-as monofil horogelőke mellett. Mindig leellenőrzöm minden egyes bevetés előtt, és mint látható, most is ott van a tetején, lebeg, horoggal, csaitüskével együtt. Semmi gond, egy picikét farigcsálni kell rajta. Három ilyen kis cikkely kivágása után általában már jó szokott lenni. Szépen el is süllyedt, nem jön fel a felszínre. Kritikus módon kibalanszírozza így az egész horgot a csaitüskével együtt. Egy nagy, de mégis pillekönnyű falatot képez, amely a zavaros vízben jól látható. Kizárólag a Monster fűszeres máj pellet boxból nyomok a kosárba. És most jön a Dynamit Gale Booster Hot Mango. Azt nem tudom, hogy miért passzol ehhez ennyire, de most ez kell nekik. Ha ezt az aromát teszem rá, kapás nélkül nem úszom meg. Újabb réteg, pelet, de már csak félig töltöm a töltőszerszámot. Ennek a közepébe teszem bele a csalit, az itt látható módon, és belenyomom az aromásított kosarat. Majd jó összepréselem. És kész. Szépen a nád sarkára esett. Itt a kapás. Nagyon összeállt most már a horgászat. Megvan a megfelelő hely. Megvan a megfelelő pellet kombó, és persze a fogós csali is. Ha ez így összeáll, teljesen mindegy, hogy hány fokos a víz hőmérséklete, egyik pont jön a másik után. Most már azt is kitapasztaltam, hogy ha nem dobok a túloldali náras elé egy, maximum két méteren belül, akkor nincs kapás. Azt a részt valamiért nagyon szereti a hal. A mai napi Big Mama, az eddigi legnagyobb pontja bölcsőben. Szépen kikerekedett nagy duci tőponty. Száját lekezeltem. A sokadik szép ponty után már nehéz bármit is mondani. Talán csak annyit egyszerűen, hogy mindaz, amit bemutattam, tökéletesen működik. Így már bizonyíték. A következő témakör az a metód csalik kérdése. Na most, ha valamiben el lehet még veszni,
akkor ebben aztán végképp. Van ebben mindenféle formájú, ízű, színű és levegő képességű, tehát tényleg nagyon nehéz a kezdetekkor megtalálni azt a néhány variációt, amivel tudunk halat is fogni. Nem akarom ezt túragozni, ez önmagában nem egy, hanem sok film témáját megtölteni. Egyszerűen megmutatom azokat a csalikat, amelyeket én egy indulókészletnek tekintek, amelyek között szinte mindig megtalálom azt, amelyik biztos, hogy halat ad. Itt történt ez most is. Sipi 1, az az alap metód csali, amely nélkül nem megyek sehova, hogyha metódfegyelhorgászatról van szó. Ez az egyik legfogósabb metód csalink, legyen szó hétköznapi finom horgászatról, vagy pedig versenyszerű horgászatról. Van ennek egy nagyobb méretű wafter változata, a tornádó családon belül, amely egy ilyen csavart, kétszínű, citromsárga és fehér színezetű csali. A következő az a Top Method Feeder család White Carp névre hallgató wafter csalia. Ebben négy különböző méretű és formájú csali található, de egységesen mindegyik fehér és fekete színezetet kapott. Nagyon kontrasztos. A finom csalik után jöjjenek egy kicsit nagyobb méretű és nagyobb felhajtó erővel bíró csalik, ezek a Monster Method Pop-Up-ok. Ebből három olyan van, ami nekem nagyon-nagyon jól működik. A tintahal áfonya, hot mango és az új fűszeres máj. Nagyon látványos színek és ízek jellemzik ezeket a csalikat. Tehát például a hot mango az nem csak, hogy nagyon kellemes, intenzív, gyümölcsös ízű, hanem emellett rendkívül csípős csali is. Hasonlóképpen, mint például a fűszeres máj, amely meg intenzív fűszerkeverékkel van még, pluszban megízesítve. Ha már a Monster csalikat taglalom, akkor itt van a fűszeres máj Magnum, amely egy 20 mm átmérőjű, tehát igazán nagy falat. A külső rétege oldódik, míg a belső rétege az pedig egy főzött, stabil magot képez. Ez egy igazi nagy halas csali. Ennek nyilván csak akkor van létjogosultsága, hogyha ha már unja az ember a sok átlagos méretű 10-15 kilós pontyot, és van ideje kivárni akár egy később érkező, igazán nagy 20 pusztos pontyot, ez még a hideg vízben is beadhatja. És akkor a végére maradt itt a Legend Pellet családból. Az idei újdonságunk a Chili Lime ízesítésű változat. Ebben is két különböző méretű csali található. Egy kisebb és egy nagyobb méretű változat. Ezek mérsékelt felhajtó erejű wafter csalik, dupla színezetűek, amelyek a vízben finoman oldódnak is. A víz hőmérsékletétől függően 1-2 óra alatt teljes egészében feloldódnak. És közben rendkívül intenzív, csípős ízt árasztanak magukból ezek a szemek. És ebből az összesen 8 különböző fajta csaliból egyetlen egy maradt, amely igazán fogósnak bizonyult, ez pedig nem más, mint a Monster Pop-Up Hot Mango. Ezzel a csalival fogtam a mai nap folyamán az összes pontyomat. Ahogy kimondtam, elgörbítette. A halak is felem vannak. Természetesen most is a Hot Mango a csali. Dugta már a fejét. Szép nagy hal ez is. Ez komoly jószág. Gyere csak közelebb, ez igen. Mekkora vagy te is. Brutális.
Big Mama után megérkezett Big Papa is. A mai nap legnagyobb pontja fekszik előttem. És hadd mutassak egy érdekes dolgot. Nagyon sokan félnek a szakáll nélküli horgoktól, mondván, hogy hát az biztos kicsúszik a hasszájából. Olyan stabilan ül, annyira benne, vagy ki se jött volna, miközben látjátok, egy pillanat műve volt kifordítani, és nem ejtett sebet. A figyelmes nézőknek bizonyára feltűnt, hogy a végszerelékemen a kosár felett a dobelőkén nincs ütköző. Ennek halvédelmi okai vannak, ugyanis ha véletlenül elszakítaná a dobelőkét, hogy a fűzsön ott a hal, akkor a kosártól garantáltan meg tud szabadulni, nem kell azt magával vonszolnia. Ennek ellenére az akadás minden esetben tökéletes. A mai nap folyamán, amikor egy ponty meggörbítette a botom spiccét, az mindig a kezemben landolt. Tehát a végszerelék is tökéletesen tette a dolgát. Ez igen. De nehezen akar feljönni. Még nem láttam alatt. Ja, egy tokhal! Na! Ezért mozgott ez ilyen furcsán. Hányszor, de hányszor mondtam már, hogy az élet a legnagyobb rendező. Egy tokhallal indult a napom, és nagy valószínűség szerint egy tokhallal fog záródni. Na, gyere csak föl! Pá, babám! Benne vagy. Ha már egy tokhal van a kezemben, akkor stílszerűen hagy búcsúzzak úgy tőletek, hogyha kedvet kaptatok egy ilyen horgászathoz, akkor az itt bemutatott praktikákat próbáljátok ki, és fogjatok hasonlóan szép halakat. Sok sikert kívánok nektek is az új év első horgászataihoz!